Milyen hazugságot mondtál egy gyereknek, mert tudod, hogy csak időkérdése. Mikor derül ki, hogy nincs varázslat? A fiam egy ritka betegséggel született, ami miatt vak volt. Tudtam, hogy sosem fog látni, de nem volt szívem elmondani neki. Olyan boldog gyerek volt, és nem akartam elvenni tőle ezt a boldogságot. 5 éves volt, amikor megkérdezte, miért nem lát úgy, mint a többi gyerek. Azt mondtam neki, hogy különleges, és van neki egy ajándéka, ami másoknak nincs. Azt mondtam neki, hogy képes olyan dolgokat látni a fejében, amit mások a szemükkel nem látnak. Elhitte nekem, és boldog volt. Mesélt nekem azokról a dolgokról, amiket a fejében látott, és én úgy tettem, mintha látnám őket én is. Mesélt a virágok színeiről, és arról, hogy néz ki a naplemente. Bólintottam, mosolyogtam, és mondtam neki, hogy én is ugyanazokat látom. Olyan boldog volt, és én is boldog voltam. Tudtam, hogy egy nap szembesül majd az igazsággal, de azt akartam, hogy addig is boldog legyen. 10 éves korában elkezdett egy iskolába járni vak gyerekek számára. Megtanult braille írást olvasni és fehér bottal közlekedni. Jól boldogult és büszke voltam rá. Egy nap hazajött az iskolából, és elmondta, hogy már tudja, mi a baja. Azt mondta, hogy bár sosem fog látni, rendben van ezzel. Azt mondta, hogy továbbra és lát dolgokat a fejében, ez boldog. Örömkönnyekben törtem ki, ez szorosan megöleltem. Annyira büszke voltam rá, és annyira boldog, hogy ő boldog.